tájékozottak vagyunk e felől, és hát a higany nem veszítele. Igen, én hajtóműhöz kezdtem próbálni használni, működött, más is csinált ilyen hajtóművet, nem csak én. De nagyon aljas egy szerke, vagy valami a higany, olyan mikroszkopikus dűznél is kimegy a szemét. Tehát olyan parányi, hát gondolja egy hőmérőre, milyen vékony benne a higanyszál, az csak egy nagyító alatt van, azért látod olyan szélesnek a régi higanyos hőmérőnek, hőmérőt, de az ki át tud már rajta menni azon a vég, ha pici kis dűzni. Orvosi hőmérőben volt. Aztán most már más dolgok vannak, van nekem egy digitális, meg mindenféle hőmérő. Már ilyen, amivel meg tudom mérni a hőmérsékletedet körülbelül egy 10 másodperc alatt, és akkor nem kell a seggedbe dugni, mert ugye az volt az orvosoknál, pláne nyugaton nagy divat volt, hogy a seggébe kellett dugni neki. Akkor a szájába fogta. Ebből a sorrendben. Milyen filmben volt, nagyon jó volt a hülyék paradicsom, amiben volt az, hogy a ilyen börtönbe csukták, és akkor ő neki volt egy nagyon-nagyon gyenge IQ-ja volt, de ő lett a később a végén. És ő lett az államelnök az USA-ban, mert már annyira hülye volt a közeg, hogy az IQ-ja messze kiugrott mindenkihez képest. Igen, hát innen is látszik, hogy az IQ is egy ilyen bizonytalan dolog a tudásra. Tehát, hogy mi a tudás? Mi az, amit nekünk tudni kell? Lexikális tudást kell tudni, vagy pedig az alkalmazott tudásnak nagyobb a szerepe. Tehát, hogy felhasználod valamire. A lexikon az nem baromi okos, rengeteg adat van benne, meg tudod mondani, hogy mikor volt ez, vagy mikor volt az, az jó. Meg tudod mondani, hogy hogy működik, az is jó. Akkor újat nem tudsz kitalálni, az nem jó. És ez a mai világban az IQ, az többek között ilyen, vagy pedig ilyen roppant zavaros pszichológiai elképzelésekre próbálkozik a megoldást megtalálni. De rettentő zavaros a pszichológia, az egy zavaros terület. Mondjuk a pszichológia csak egyet nem ír le, amit mond. Ugye miért? Mert a pszichológia, azt jelenti, hogy lélek leírás. Akkor mutassál már nekem egy pszichológia könyvet, amiben egy árva büdös szó van a lélekről. Hát érted, mi a baj ebben? Inkább viselkedéstan ez. Viselkedéstan, meg minden, tehát hogy így szokták csinálni, meg ilyen kis siklások vannak. Parancsolj! Az ikon arra való, hogy amikor hiba van a rendszerben, akkor meg tudja az ember oldani. Igen. Ez a lényeg. Hát én szervizes voltam egész életemben, és számítógép szervizes voltam 20 éven keresztül, és 12 éven keresztül meg TV szervizes voltam. Na de hát TV szervizesnek lenni az nem kis dolog ám. Mert ott 10-15 percen belül neked meg kell oldanod egy hibát, egy problémát, amire, hogyha a házigazdát megbíznánk, hogy találja meg azt a hibát, akkor 10 élete lenne, akkor se tudná megtalálni. Nem tudja, mert álma nincs róla. Szóval azt se tudja, hogy hogy működik, kis zenészeket keres a televízióba agyilag. Tehát nem tudja, hogy hogy működik, az egészről nem tudja. De egy átlag embert, akárkit megállítasz az utcán, az mind nem tudja. Tehát a telefonját buzerálja éjjel-nappal, csak éppen egyet nem tud, hogy működik. Hogy működik, hogy ez egy rádióadóvevő, vagy mit tudom én. Álma nincs róla, hogy működik. Hát ott izzítják a fejük mellett, a tökük mellett, a méhük mellett, ott izzítják a fiatalok. Egész napot piszkálják, érted? Na most egész nap piszkálja, de eredmény meg aztán semmi. Mert fogalma nincs, hogy működik, hogy az ártalmas ez, hanem nem szúr meg, nem döbb velém, nem forró, nem égette meg a kezem, stb. Ja, de lassan, mit csinál veled, azt már nem tudom. Ott kezdődik a baj. És múltkor beszéltem róla, és valaki éppenséggel hozzászólt nagyon is, hogy utána keresett ennek, és bizony, nagyon pontos mérések vannak már róla, nagy számú delikvenssel, és egyértelműen bajokat okoz. Mert hát persze egy rádióadót itt ízítasz a halántékodon, az nem veszélytelen. Tessék, tanács meg! Unokatestvéremnek van egy 20 év körüli fia, akit hererákkal műtöttek, és nem lehetetlen, hogy igen. Az állandóan ott tartott. 20 évesen hererákkal műtenek, az már talán ettől van. És azt mondja, a nagy írónk mondta, hogy mit ír az egész félteke, ha nincs meg az ember féltöke. Szóval, valamit ott akartál hátul. Már nem akarom. Csak azt akartam, hogy végül is ez egy gömbhullám, ami szétveri a
a lélek által vetített képet, és abban bele pofázik, és abban a pillanatban az egész hullámtér egészen másfajta lesz, szerintem. Igen, így van. Abnormális interferenciákat. Abnormális interferenciákat okoz, ami a valóságos élet hullámterében nincs. Tehát ezért veszélyes a higany, vagy ezért veszélyes az uránium, a plutónium, vagy ezek a nehézfémek, az ólom. Ezért veszélyesek. Akkor is veszélyes, hogyha bezárod valamilyen nagyon hatékonyan lezáró kapszulába, üvegcseppbe belezárod, vagy valami, és úgy lenyeled, ugyanolyan bajt tud okozni, hiszen a hullámtere az átpofázik az üvegen. Hullámtere nem kompakt. Polóniumos kávésen rossz. Mit? Polóniumos kávésen. Polóniumos kávésen rossz, ugye azzal nyírták ki azt a kémet. Igen. Pár mikrogram kell, nem kell sok belőle. Pár mikrogram. De azért hogy kimutatták, hogy az orosz repülőgép, hogy melyik repülőgéppen hozták be, melyik csomagtartóban volt. Tehát még aznak a sugárzását így később egy csomó időn most le ki lehetett mutatni. Tehát egy érzékeny sugárzásmérővel, sőt spektrummérővel, mert hogy azt is megmondta, hogy ez polonium volt, és hogy itt és itt. Ebbe az orosz repülőbe hozták be a angolokhoz ezt a mérget. Ami egyébként csak egy alfasugárzó a polonium. Igen, de közvetlenül a szervezetbe jutva, a beleidbe jutva már nagy kárt tud okozni. Mert az alfasugárzás nem megy messzire. Egy ilyen ennyire megy. Tehát nem, így nem látszik veszélyesnek. Csak azért gondolj bele, hogy éppenséggel az alfasugárzót, hogy mennyire használták, amikor a délszláv háború volt, emlékeztek rá? Hogy például Szegeden nem beszéltek róla, kussoltak az elvtársak szokásos módon, de Szegeden a 90-szeresére fölment az alfasugárzás. Gyengített uránnal lövöldöztek. Gyengített uránnal lövöldöztek, igen, és akkor az olyan bajokat okoz, hogy ahol becsapódik, ott egy ilyen sugárkévét lő ki magából. És aki abban a sugárkévében benne van, kanyi. Nem rögtön, de szépen tönkre megy, mert hiszen túltölti a sejtjeit energiával. Ez a lényege, hogy a fénynek egy magas frekvenciás tartalmú energia csomagjával túltölti, és ez a túltöltés, ez nyírja ki a sejteket. Mert nem lehet rajta semmit látni, csak olyan, mint amikor lenapozod magad, túltöltöd a bőrödben a fénnyel magadat, ugye? És akkor nagyon megsüt a nap, akkor bevörösödik. És ugyanezt történik egyébként, pontosan ugyanúgy vörösödik be a rádióaktivitás miatt is. Tehát a sugárzó anyag közelében handabandázva nem veszed észre, csak estére kivörösödik a pofád, a kezed is, vagy valami, mint hogyha napoztál volna nagyon erős napsütésbe. És leégtél volna, úgy mondjuk, hogy leégsz. Igen, de hát ez így működik, és ez azért vörösödik be, mert a sejtek elkezdenek ellene tiltakozni. Tehát, hogy mit csináltál te velünk? Tehát, hogy nem úgy éget meg közvetlenül, mint a rátenyerelni a kájára, de megsülsz lassan, mint a fene. Tehát átsülsz, rendesen átsülsz. Mert ez a sugárzás nem áll meg a bőr felületénél, hanem belemegy a belsejébe is. Tessék, rajtsa. Volt egy régebbi kutatás, az volt a neve, hogy Gotthelmet, tehát ilyen isteni sapka nevezetű történet, mert az volt a lényeg, hogy gyenge elektromágneses mezővel manipulálták a talamuszt, hogy ilyen látomásai lettek az illetőnek. A lényeg az, hogy nagyon köpködtek egyébként a kutatóról, hogy ez mekkora humbug, és főleg azért köpködtek, mert csinálta a haditengerészet ugyanezt, csak ezerszeres mágneses terekkel lögdösték a szerencsétlen delinkvensnek az agyát, és akkor generálta ki ezt az effektust. A lényeg csak hogy tehát az emberi lelket már piszkáltak ebből a szempontból, még így is, meg úgy is. Igen, hát ezért nem ír róla egy büdös szót sem a pszichológia tudomány. Pont ezért nem ír róla. Az sem, hogy hol van, meg hogy van. Tehát a lélek mi az, az csak egy ilyen képzelgés. Tényleg? Csak lehet stimulálni végül is. Csak éppen lehet stimulálni, éppen a katonai kutatásokban tudják, hogy hol kell stimulálni azt a nem létező valamit, szóval azért ezeket érdemes végig gondolni. Hogy minket, mintha be akarnának csapni ilyen hülyeségekkel, ne vegyétek be. Gondolkodjatok. Ha nem lenne lélek az emberben, nem lenne testen kívüli élmény. Nem lenne pont. Egyébként pont ezzel a sapkával ezt érték el, hogy tömegesen, tehát az esetek 30%-ában testen kívüli élményt produkáltak az illetők, és ellenőrizhetően pont azért csinálták.
Tehát, hogy edzőkönyvezni lehetett, hogy elkezdték dugdosni, gondolom, a dolgokat ide-oda, módon, amit nem lehetett látni, és akkor megmondta a dedikfens, kiütve így, hogy ott van fönt egy bicska, itt egy varrótű, ott meg egy raktapasz, de hogy nem látta sosem, mert nem lehetett látni, de mert megmondta, hogy ott van. Nyilván így, és akkor innentől kezdve már így van. Rizikossá válni. És hát én műtös voltam, és tudod, amikor a pártitkárt műtötték, és ébredt fölfele, azt mondja, én láttam az Istent. Tudod? Bocsánatot kérek, a pártitkárt. Akkor a vallásos, azt mondja, láttam az előző életemet. Igen, de a katolikusok azt képzelik, hogy nincs előző élet, meg következő élet. De akkor ez egy baromira pontatlan és rosszul megtervezett világ. Tehát ha nincs előző élet, akkor minek a következménye az, hogy neked nagyon szar az életed. Valamiért Csóringer vagy, szar, akármit csinálsz, megszakadsz, akkor is mindig rossz lesz az életed. Rossz kaszba születtél, ugye? De talán nem véletlen. Ugyanúgy itt is kasztrendszer van, itt mesélnek nekünk ilyen, hát ez csak ilyen Indiában, tényleg? Próbálj csak kimászni a kasztból. És akkor rá fogsz jönni, hogy nem lesz egyszerű. Próbálj csak kimászni, majd meglátod, hogy nem lesz olyan egyszerű. De hiába van diplomád, meg hiába van minden, sokan mondták ezt már nekem, de hiába van diplomája, nem tud kimászni a kaszból. Mert ők tudják, hogy úgy néz ki. És akármit csinál is, mindig azzal próbálkoznak, azzal a nagyon kis pályás dologgal. Mert amit tudom, nagyon védik a egy bizonyos párt halálra védi a cigányokat, és nekem semmi bajom is, nem azért mondom. De mintha ugyanaz a párt, azt mondta, a pártnak a hívői, azt mondanák a miniszterelnökre, hogy az egy cigány. Csak azzal tud érvelni. Az mindegy, hogy az mit csinált meg az országban, vagy mit nem csinált, az mindegy. Az ő agyában az teljesen mindegy. Tehát erről szól a történet. Tehát van egy előítélete, és azzal az előítéletével már kész is van. És ugyanez van mindennel az életben, ugyanez van. Tehát hiába vagy orvos, vagy hiába vagy akármi, az előítélet erősebb lesz nála. Tessék, parancsolj! A rózsakeresztesek azt tanítják, hogy a lélek a szívben van, a szinusz csomó. A léleknek az energiaközpontja az a szinusz csomóban van, igen, igen. Én így tanultam, hogy ez miből eredhet ez a tévedés? Három részre oszlik benned a lélek, amikor testbe élsz. Az egyik az energiaközpont, az a szinusz csomóban van, igen. És a másik, az van a talamusz, hipotalamuszban is egy része. És az összecsukodik, amikor meghalsz, és úgy együtt elhúzza a csikot. És a fenntartó lélek az hol van? Az a talamuszban van, a lélek maga. De a fenntartó, ami alvás közben a testben marad. A fenntartó lélek csak akkor szerepel, hogyha elhagyod a testedet. Amikor alszol. Tehát nem csak amikor alszol, máskor is. Mert ha elájulsz, akkor is. Ja, tehát máskor is. Az alvás. Igen, parancsolj. Múlt héten kedden be volt téve csörgő órára az óra, és mindig fölkelek rá. És nem feltem föl. És a fiam már észrevette, hogy állandóan szól a csörgő, és bejött, és ébreszkedett engem, és nem tudott felébreszteni. És a ráncigát az úgy, mint a helydermenkő. Le volt rúgó ott a vizéről a radiátorról a tók lerúgdástam. És a lényeg a dologban az, hogy nagyon furán vettem a levegőt. És akkor addig ráncigált, amíg azt mondja, amikor normálisan vettem a levegőt, akkor már békén hagyott. És akkor kiment, és bejött a lányom, és amikor a lányom szólt hozzám, egyszerűen fölébredtem. És akkor mondja a fiam, hogy mi történt. Ilyet is történt, hogy történt? Hogy létezik ez? Köszönjük, Marcsi! Két dologra gondoltam, hogy vagy elájultam, azért történt, de állam közben ez egy maga érdekes dolog volna. Vagy elvitték a lelkemet, és egy szemben. Elviszik a lelkedet, és nem a testedet viszik el. Az aurámmal együtt. Nagyon sok ilyen riportot csináltam, ilyen testen kívüli riportot csináltam, hogy elvitték a földön kívüliek, de nem a testét vitték el, hanem a lelkét. Nagyon érdekes volt. Láttam 4D-t ilyenkor. Egy csomó dolog volt, amiről ő azt hitte, hogy ez az ő teste, mert látta a testét, az a nagyon érdekes. A testét látta, de amikor a fiáról beszélt, mert azt is elvitték vele együtt, akkor csak ekkorának látta. Tehát mint egy csecsemőt, ilyen 50 centis körülinek látta a fiát, aki egy felnőtt fiú volt már.
Tessék, parancsolj. Az a mondat maradt meg bennem, hogy amikor a testbe megy a lélek, három részre oszlik, nem oszlik, hanem három helyen foglal el, tehát a koponyában, a szívben, és a harmadik az hol van? Mondtam, hogy talamusz, hipotalamusz és a színus csomó, mondtam az előbb. Jó, elkerültem. Mondtam, de mondtam. Köszi. Úgyhogy ilyen, és akkor, és ez nagyon fontos, mert a szívátültetésnél is nagyon fontos ez. Tehát, ha át tudja helyezni magát az új szívbe, az a része a léleknek így elkezdi működtetni, tehát elfogadja, akkor újra tudják indítani a szívet, hanem akkor nem tudják. Tehát ez is egy érdekes, mert a szívátültetésnél néha nem az egész szívet ültették át, az elején különösen. De láttam szívműtétet saját szememmel, én világítottam be, úgyhogy az már úgy érdekes volt. Meg a szívmotort én mostam ki, ilyen csak a képvetőt ott írtam eszembe, a H2O2, na mondjad már, hogy hidrogénperoxid. Na ez a csel nálam, hogy mennyire vagytok itt. És a szívben levő... Amikor úgy csinálok, mintha nem tudnám, az azért van földképpen, hogy ti itt vagytok-e és tudjátok-e. Hogy legalább egy valaki tudja, mert az nagyon lényeges, hogy ne pusztába kiáltott szó legyen, mint hogy megkérnélek, hogy állíts már viszintesse a kamerát, mert csámpáson áll, és akkor azért... Köszönöm szépen. Energiaközpont akkor a színuszcsomóban van közelebb? Ez is egy teszt, mert hogy a következőt... Ha lelkész leszel mégiscsak, mert ha visszakapja az egyházunk a régi dicsőségünk, hol kicsel az éjhomályban, ha visszakapja az egyházunk az egyházi minősítését, már jó úton haladunk felé, mert már a technikai számunkat most visszaadják. Tehát már megint, mint egy egyház, abba a kategóriába esünk már bele, mint vallási egyesület, tehát vallási gittegylet. Mert ez már nagyon régóta húzódik. 10 éve, hát ezt 10-be kezdték el kinyírni, akkor nagyon simlisen nyírták ki, de nagyon simlisen. És hát ugye ezért aztán tejeltek is már valamennyit, de azért nem fizették ki, amit a bíróság megítél. Az alkotmánybíróság már eléggé fent van, bocsánatot kérek. Úgyhogy az alkotmánybíróság már megítélte az egyháznak, hogy azonnal adjanak mindent vissza nekünk, és azonnal kárpótoljanak a anyagi kártérítéssel. Akkor még egyszerű lett volna, akkor még csak 2-3 éves lemaradás lett volna. Nem azért, mert olyan borzasztó sok, ugye, de egy ilyen kis szervezet is, hát mit tudom én, 4 millió volt akkor a bevételünk, de a 4 millió gyerekek, az 3 embernek a fizetése, tehát 3 papnak a fizetése, nem 1000 szám, azért gondolj bele, hogy nem 1000 szám embernek a fizetése, és nem jobb, mint a minimálbér ráadásul. Tehát, hogyha belegondolsz, ugye, hát azért 150 ezer forint az ugye csak ha 10 hónapra nézzük, 150, vagy másfél millió, plusz a különféle járulékok, úgyhogy abból 2 ember fizetését sem, a minimálbérre most nem lehet kifizetni. Tehát ez egy nudli, érted, ez semmi. Mert irigykedtek, ilyen proli irigység, dühöng az emberek. Volt kollégám örjöngött. Mondom, hát nem lehetsz ennyire proli apám, hogy végig se gondolod ezeket a dolgokat, és nem lenézem a prolikat, én a 8. kerületben nőttem föl. És tudod, amikor már nem volt egy kanálissa, vagy egy kanálzsírsa a házunkban, vagy a lakásunkban, tudod, hogy akkor ezek segítettek, ezek a szomszédok, ezek mind ilyen nagyon szegény munkás emberek voltak, ezek segítettek egymásnak. Adott egy bögre lisztet a nagyanyámnak, hogy van, tehát segített. Hogy legalább egy rántott leves tudjon csinálni, ne halljunk ilyen. Tehát ez nem azt jelenti, hogy én lenézném a prolikat, bár főnemesi családból származom, de nem erről van szó. A régen tudod, a nemesek, az élem, amikor az országot meg kellett védeni háborúba, akkor ezek élen vonultak. Élen mentek és élen harcoltak. Nem azt mondták, hogy előre, hanem azt, hogy utána. Tudod, ez egy őrült nagy különbség, az elvtársak azt mondják, hogy előre, és féltik a seggüket. Ja, így van. Tehát hogy úgy könnyű mutogatni, hogy arra menjél te majd meghalni, én meg majd innen. Hát tudom, mondogatom, nem sikerült, de nem baj, akkor itt mondogatom, ott mondogatom. Hát ez... És lelőtték, aki visszafordult. És lelőtték, aki visszafordult, bizony. Parancsolj. Azt szeretném megkérdezni, hogy lehet-e itt lejátszni egy YouTube felvételt?
Micsodát? YouTube felvétel, persze, persze. Tehát van hangerő is? Hang is van, ha földugom, akkor van hang is, meg van minden. Mert volna egy, amit szeretném a társaság megnézni, egy 11 perc, 18 másodperc, Csef Kopál is szerepel benne egyébként. Aha, Csef Kopali régió haverom. A szuper kocka rejtélye 2, tehát a második. Ja, ott a bányában? Igen. Aha. Persze, nem tudom, ki látta, ki nem látta, gondolom nem láttál. Én voltam a hangmérnök. Mi volt a hangmérnök hozzá, látod? Akkor jó. Kicsi, ez a kör kicsi. Tehát higgyétek el, hogy ez a kör kicsi. Na de az a lényeg az egész dologban, hogy amikor a végén elmondja azt, meg kéne nézni, hogy eltelt 2 nap, és ők benne, akik benn voltak a kocka közelben, 6-7 órára emlékeznek. Itt időanomáliák is voltak, 6-7 órára emlékeznek, és közben eltelt 2 nap. Igen, de azt mondja a természet tudós, hogy az lehetetlen, hogy 2 napot ott eltöltsenek élve. A más idősűrűség volt. Más az idősűrűség. Más az idősűrűség. És másképp is viselkedik. Természet tudós mondja el. Igen, az a bolonda, van egy kocka lent a barlangban, a lényeg az, hogy van egy kocka lent egy barlangban, egy kőkocka, ami mellett az összes ilyen elektromos szar tönkre megy. De ha kijössz, akkor jó megint. Na ettől kezdve teljesen dilis, ugye, mert van egy 4D hatás. Az azt jelenti, hogy lemész egy rendesen feltöltött akkumulátorral, vagy egy nagy vadonatúj elemeket teszel a zseblámpádba, meg minden, a fejlámpádba a zsírúj elemeket raksz, a legjobb márkát, ami csak létezik, ugye még a nyúl is háromszor körbefutja a pályát olyan, tehát olyan jó elemet raksz vele. Annak ellenére, amikor oda mész mellé a valami mellé, akkor egyszerűen a lámpád azt mondja, hogy kösz, ennyi volt, és elalszik. És az az érdekes, hogy a gázlámpa nem aludt el. Tehát a karbid lámpa, az egyfajta gázlámpa, ugye, mert hogy az acetilénnel működik. Úgyhogy, tessék, parancsolj. Volt azok között, akik nem voltak, mesélték, hogy ez nem került be sajnos a filmbe, hogy ilyen téranomália is van a helyszínen, a mert hogy a kocka előtti teremben, ez az úgynevezett szarkofággal megcsinálták azt, hogy egy kötélen a két oldalán sétált 2 ember, és közöttük volt egy kötél kifeszítve, és hogy nem ugyanannyit léptek, amikor a végére jöttek. Mondta, hogy ezt igazából megmagyarázni se tudják, hogy két oldalra lelépve más hosszúságú, egy ránézésre egyenlő hosszúságú. Igen, ilyen téri időanomáliák, mindenféle balhik vannak, a 4D hatás ilyen. Ennél még olyanabb is, mert ha tényleg átmész a 4D-be, na akkor ott van probléma. Lélekben is át lehet menni a 4D-be, de visszajönni már nem olyan egyszerű. Tehát ha avatatlan fogja magát, és csak azért is én megnézem, és csak azért is, tehát ilyen erőszakosan próbálkozik, akkor általában nem jön vissza soha többet. Mert hogy kivész a 4D-be, és olyan vagy, mint a 3 éves óvodista a 8-sávos úton keresztbe akar menni. Szóval körülbelül olyan vagy, és ő azt hiszi, hogy megyek, és akkor majd mindenki megáll. Hát nem. Nem fog megállni. De hát a lélek minden éjszak ott van. A lélek. Igen, de testileg akarsz átmenni, tudod? És akkor itt kezdődik a probléma, hogy nem érted azt az egész perspektívát, azt az egész dolgot nem érted, és akkor minden maraságot csinálsz, mert nem érted. De nem azért, mert rossz vagy, buta vagy, vagy nem. Nem vagy benne még gyakorlott. A gyakorlatot meg kell szerezni. Tehát a 4D-be való mozgás az nem egyszerű. Én tanítottam, mutattam ilyen 4D-be való mozgást. Nagyon érdekes volt. És az volt a pláne, hogy anélkül, hogy én mondtam volna, hogy mit lát, mindenki egyformát mondott. Mert hogy egyáltalán nem azt láttam, mint amit elvárható lenne. Én nem mondtam semmit, hogy ő ilyennek lát valamit, vagy olyannak lát valamit. Azt mondtam, hogy gyönyörű szép virágokat látsz. És mit látott mindenki? Kristály virágokat, amik forognak. Fénylenek, és fényt adnak, és forognak. Tehát nagyon érdekes módon forgó valamik vannak ott. És ezek a virágok. Tehát 4D-ben teljesen más, mint amit itt a 3D-ben megnézel. És az, én nagyon szeretem a muskátlit is, de a 4D-ben az is másképp néz ki. Tehát ez a lényeg, és vannak kimondottan 4D-s dolgok, amik még itt is vannak nálunk, de nem tudjuk róla, hogy 4D-s. Például a fű, az nincs, az nagyon érdekes, nincs fű, a fa, az van, tehát ha megyek itt az erdőbe, fölmegyek itt az erdőbe 4D-be, akkor a fát látom, de csak azt a részét, ahol cellulóz van.
Tehát ami kevés a cellulóz, az ilyen fátyolszerű átlátszó, az már nincs is jóformán. És a fű is ugyanilyen. Csak alig valamit látsz belőle. Mert kevés benne a cellulóz, ami már 4D-ben is megjelenik. Tehát nagyon-nagyon érdekes az egész, vagy mit tudom én át tudsz nyúlni ezen az asztalon. 4D-ben át tudsz nyúlni az asztalon. Olyan, mintha ilyen tészta lenne, de át tudsz rajta nyúlni, hogy nyomod bele a kezed, és akkor megy át rajta. Tehát ez is egy ilyen érdekesség, amit a 3D-ben nem csinálsz, nem látsz. Aztán azt látod, hogy a mondjuk ilyen padok voltak itt fönt, itt nézegettem a padokat, és a padok olyanok, hogy mint hogyha ha lehet látni, hogy így volt egyben a deszka, csak ketté vágták, mert ezek ilyen erdei padok. Ilyen rusztikusak. És akkor ahogy elvágták a fűrészgéppel, és ketté összeszerelték, fölcsavarozták a két deszkát, látszik, hogy a deszka így van összekötve. Tehát látszik, hogy van összekötve egymással a deszkának a két része, vagy nincs összekötve, de akkor az másik fából származik. És azzal össze van kötve, meg lehet keresni, hogy hová vezetnek a szálai, és meg lehet keresni, hogy ott van azon a másik padon annak a többi darabja. A fának az étertestével van? A fának az étertestével van kapcsolatban, igen, igen. Igen, és az van, egyértelműen van. Tehát abban nőnek bele, hát kell, hogy legyen, abban nőnek bele a levelek. Azt tudják, hogy milyen formának kell lenni, ott milyen szállító sejteket kell csinálni, ott ilyen sejteket, ott olyan sejteket, ott színes virágot kell csinálni. Tehát onnan tudja, mert benne van az étertestek képe már a magban is. Tessék, parancsolj! Szóval úgy kéne elképzelni fizikálisan, hogy most így a 3D-s testben úgy érzékeljük, tehát mintha 5 plusz 1 forrás keletkeztetne mindent, 4D-sben pedig mintha 7 plusz 1 keletkeztetne. Tehát egy kiterjesztett formájából nézzünk rá a dolgokra? Nem, vagy? Nem egészen. Nem? Bár igen, van benne ilyen, amit mondasz. Sokkal bonyolultabb ez a rendszer, mert például gondolj egy kicsit a magyar kártyára. A magyar kártyában hány lap van? Ugye 7-es, 8-as, 9-es, 10-es, alsó-felső királyász, az 8. És ebből 4 szín van, de nincs jingi, mint a mondjuk a römibe. Ebben nincs ilyen bohócos jingis. Joker, nem jingi, mert a jingi dáma királyász. Igen, összekevertem, igen. De az van benne, az az alsó. Ugyanaz megvan a magyar kártyában is, az az alsó. Csak hogy ez egy egyiptomi kártya, amit betiltottak. Az eredeti egyiptomi kártyát betiltották, de visszajött a magyar kártya formában. Visszaszivárgott, és közben már elfelejtődött, hogy azt miért tiltották be. Mert hogy már azok, akik nagyon tűzzel vassal próbálták kiirtani az egyiptomi jóskártyákat, Egyiptomból még, a mi kártyakészletünkből, azzal jósoltak, tudnélik. Volt jóskártya, és tudnak is jósolni a magyar kártyával, pont azért ugyanaz. És akkor jóskártya volt. Na de mi a lényege? Hogy van benne 32 lap. És egy kicsit, ha jobban figyelsz, akkor ha mind a 32 lap feje lefele is van. Egy tükörképes, ugye ott van egy tükörképes lap. És hát ez nagyon fontos, ugye, mert a párhuzamos univerzumok ott vannak benne, mind a 32 párhuzamos univerzum, ami a mi oldalunkon van, de azt mondja, hogy van tükörvilág. És ez a lényeg, hogy elmondja, hogy van tükörvilág, azért a kártya feje lefele van benne. Igazából akkor lenne ez hiteles teljesen, hogyha tükörképes lenne maga a kép. De nem csak így lenne tükörképes, hanem a oldalak is cserélnének helyet benne. Tehát aki jobbra néz az egyiken, az balra kell, hogy nézzen a másikon. Tehát, hogy elveszett ez az információ. Az információ már elveszett. És nagyon lényeges, mert itt pont 64-re jön ki. De miért érdekes? Ez a túlvilággal együtt és más világ. A túlvilág és a más világ együtt, így van. Mert az is 32, ez is 32, és érdekes módon ennek valamiféle változata talán megvan még kártyában, hát keressétek ki, hogy miben. Melyik kártyában. Mert mondjuk a römi kártya is érdekes. Ott egy más dolog merül föl, ami izgalmas, ugye, mert ott van egy olyan kártya, ami a legnagyobb és a legkisebb.
Az ász, ugye? Egyszerre. Ő az egyes is, meg a király fölött álló is. Ja, az is milyen érdekes, az ász. De egyszerre nem lehet mind a kettő. Hát lehet, ha ő az időforrás a legkisebb és a legnagyobb egyszerre. Úgy, ahogy tetszik mondani, az időforrás az első, ugye ő az egyes. A kártyám egyes is van rajta. Igen, egyes van. Egyes van rajta, ugye? Hát egy A van rajta, de tessék majd észrevenni, hogy oda nézel az asztalra, akkor ott van egy A betűszerű jel, az egyházunknak a jele, azon az üvegasztalon, és az éppen a hunok egyese, megmutatjuk a kamerában, mutasd meg a kamerában, légy szíves. Igen. Most már ja, így nem szabad elengedni, amikor kivallazítom, mert ez is csak így lekonyul a kamera. Másik a feje. Uh-huh. És a jó, csak ennyi volt, hogy ezt megmutatjuk. Beviszlek titeket az erdőbe, azokat, akik tehetségesebbek, és előülnek, ugye? Papsegédlek. Azok már papsegédek, és te úgy kell, minisztrásoknál. Na de kell tudnod kezelni a mikrofont, az erősítőt, a kamerát, a mindent, mert már azért most már a katolikus egyházban, meg a református egyházban, meg mindenhol ott van a mikrofon. Tehát most már nem kell reketre kiabálni magát a papnak, hogy bezengi a hangja a templomot. Hát van, amelyiké nem is tudná bezengeni, de van akinek azért olyan hangja van, hogy az be is tudja zengeni. És nagyon lényeges, hogy tudnod kell visszahallani a saját hangodat. Nagyon, nagyon fontos, hogy volt egy pár tanítvány, akit fölvettem direkt kamerával, mert olyan modoros hülyeségei voltak, vagy állandóan káromkodott, vagy állandóan, szóval valami nem stimmelt. Na, nem, jött belőle, nem vette észre, kötőszónak használt mindent, nem vette észre, és akkor, hát én nem halok ebbe bele, ha hallom, csak jelzem neki, hogy ez nem kéne, de nem tudja visszafogni magát, de ha megnézte magát filmen, akkor nagyon elgondolkodott. Én ilyen hülye vagyok. Hát mondom, én nem mondtam, de igen. Mert ha nem hallod magad vissza, tehát ott is az van, hogy a nagyon jó, tessék észrevenni, hogy a zenészek is visszahallgatják magukat. Azért vannak fülhallgatóban hangfelvételeknél, mert akkor visszahallja azt, amit ő énekel, vagy mond. És egyáltalán nem mindegy, hogy hogy szól a hangod. Tehát annak úgy meg kell szólalni, annak ott kell lenni a lelkedben. És akkor jó. És hogyha fülhallgatóval visszahallod a saját hangodat, rádióstúdiókban is, úgy a jó. Ha csak ott van előtte egy mikrofon, az nem ugyanolyan. Tehát, hogy mondjam, akkor nem tud játszani a hangjával, nem tudja szépé tenni, nem akarja szépé tenni, azt hiszi, hogy szép, de közben nem. Ha van, akinek olyan rikácsolásszerű, rossz ócska hangja van, hogy szörnyű, rossz hallgatni, van ilyen. Politikusban is van valamelyik rikácsolás, az nem hang, amit kiad magából, hanem rikácsolás. Tehát azt hiszem, hogy hangosan kell beszélni, és ilyen rossz nyomatékokkal. Tehát rettentő rossz helyre teszi a hangsúlyokat. Mert nem, nincs retorikában semmi gyakorlata. Tehát ha te lelkész akarsz lenni, akkor bizony meg kell tanulni beszélni, meg kell tanulni a technikát használni. A mikrofon, nem így kell a mikrofonban beszélni, de ilyet is csinálnak, hogy így levek meg, nem ülsz vezényelni, mert azt is csinálják a humánok, azok vezényelnek a mikrofonnal. Mert ő a kézmozdulataival akar nagyon megnyilatkozni, a humán ilyen. Mondom, nyilatkozz meg az egyik kezeddel, a másikat ne rángasd össze-vissza, tartsd magad elé, és ezzel hadonászál rendben van, de ha nem ilyen mikrofonod van, ilyen fölcsiptetős mikrofonod, akkor meg ne csináld ezt, mert ezt is csinálják. Ugye, hogy püföli a humán, az püföli a mellét, mint a majom. Az püföli a mellét, komolyan így. Hát ott hangtechnikusok örülgenek, mert puf, csak úgy szól. Üti, veri a mikrofon, tévéstúdiókban lehet látni. Onnan lehet tudni, hogy nincs gyakorlata. Tehát annak, még csak véletlenül sem mozdul a mikrofon felé a keze, nem ütögeti, akinek van gyakorlata. Azt tudja, hogy ezt nem püföljük. Ide üthetek, de ide nem, ahol a mikrofon van. Egyszerűen a humán nem tudja. Az veri a mellét, mert én közben, mert ő annyira humán, hogy én. Ego, mindig magára mutogat. Minden szennek maga felé hajlik a keze, mondták ilyen. Ez éppen erről szabad, mindig magára mutogat, és ezért, hát ugye nem jó ez, nem jól jön ki, de ezt neki látni kell. Tehát ha filmre veszed, megnézed, akkor ezt látod. Van egy jó palóc kifejezés erre, hogy mondjad, magamista. Magamista, jaj, de jó szó. Az egoisták, az a magamista, nagyon jó. Ez nagyon jó, használni fogjuk, ha megengeded
Akkor kérlek szépen, te hoztad a magamistát, nagyon jó. És ez a Csefkópoli, ez miért nem jön már rá végre a nagyon okos ember, hogy nem lehet szabadalmaztatni az ő találmányért? Miért akkor minden áron ennyire pénzt akar csinálni? Igen. Nem rosszaságból akarja, tudod, hanem... De jó felfogó képessége. Vidéki házban, voltam nála a lakásán, egy vidéki házban lakott, amit telekísérletezett, aztán nem tudom, hogy vele maradta a felesége, mert ugye ezeknek a feltalálóknak általában a feleségei elmennek, mert nem legyezgetik a nagy legyezővel, a nagy pálma legyezővel, állandóan legyezni kell az asszonyt, ugye? És ezek a nőknek a jelentős része kiigényli, hogy ő vele foglalkozzanak, engem vigyen fel a padlásra, mint a gyerek, tudod? És hagyja a dagadt ruhát másra, engem vigyen fel a padlásra. Na most, ugye egy ilyen feltaláló az őrült, az megpróbál bemenekülni az éjszakába, mint én. Az éjszakába belemenekül. Az azt jelenti, hogy ott csend van, a gyerekek alszanak, béke van, és akkor nem állandóan jön valaki, telefonál, jön, dudál, fütyül, megy, szerepelni akar, ott akar lenni a közepén, a kocsma közepén. Jó van, de hát éjszaka legalább nyugalom van. És akkor az ember két gondolatot egymás mellé tud tenni. Mert itt kezdődik a probléma, hogy nem hagy gondolkodni. Ő nem rosszat akar, ő csak ott akar lenni. Na jó, de meg el akarja lesni, hogy hogy kell gondolkodni. De hát az nem olyan egyszerű dolog. El akarja lesni. Hogy, mert a nagy ember így gondolkodik, majd én is ilyen nagy ember leszek. Hát ahhoz komoly inas évek kellenek, és aki nálam eltöltött 3-4 inas évet legalább, azok most mind igazgatók, meg vezetők, meg minden, mert én csak a lélek tanítottam meg arra, hogy fontos dolgok, meg nem fontos dolgok el tudja különböztetni. Mert a világ az minden hülyeséget elég rak, hogy ez a fontos. Hát nem, mert elég rakja. Magamisták, ugye? Most azért olyan a fiatalság magamista, de teljesen. Tehát ha megnézed, akkor már a szüleit, a nagyszüleit is magasról leszarja a legtöbb. Nem is megy el hozzá, meg se látogatja. És ez már nagy probléma. Nagyon nagy. Ugye? Tiszteld apádat, anyádat, hogy hosszú életű légy a Földön. Hagytadsz te 40 éves korodra, már vezérigazgató lehetsz, minden lehetsz, csak éppen egy nagy baj lesz. Nem lesz körülötted egy rendes család, ahová fáradtan hazamehessél. Tudod? És hiába veszel baromi kéglit, meg bugyogó medencét, meg mindent hiába. Hát igen, hát na nem olyan bugyogóra gondoltam, hanem ilyen oxigén bugyogtatós medencét. Egy porszívó van, jacuzzi. Porszívó alá fújják a levegőt, és bugy-brügy-brügy-brügy. Tehát borzasztó nagy kultúra. Ne, hát ez aztán mindennek a tetején, mert bizsergett, hogy mennek rajtad a bugyvarékok. Na jó, hát szóval én nem azt mondom, hogy még nem ültem jacuzziban, mert ültem. Nem azt mondom, nem voltam a Gellértben, mert ott is bugyogott a levegő. Már gyerekkoromban is jártam a Gellértben, még akkor még egy proletár gyereknek is megfizethető volt a belépő. Hát most már nem annyira. De akkor még megfizethető volt, egy ilyen nem gazdag gyereknek is megfizethető volt. És akkor mentem időnként a Gellértben, milyen jó volt. Tehát nem túl messzire volt tőlünk, mert a 8. kerületben laktam ott a Korvin mozin mögött, úgyhogy tehát nem túl messzire volt tőlünk, és hát én tudom, hogy milyen volt az 56, a többiek azok csak mondják. De ott nálunk ezt a gyakorlatban be is mutatták. Az oroszok is bemutatták, meg mindenki bemutatta. Láttam, hogy ki az, aki most, hogy össze-vissza hazudozik, meg ilyen, meg olyan nagy hős volt, és láttam, hogy az meg elbújt a kemence sútba, és láttam azt, hogy ki volt, aki valójában harcolt, és ki az, aki próbálta megszerezni Magyarországnak a szabadságát. Szegény kurdoknak van 56-uk. Most szegény kurdoknak van 56-uk. Most szegény kurdoknak van 56-uk. Azoktól, azoknál az nem csak, hogy elvették egy területét, mondjuk a kétharmadát az országnak, hanem azoknál teljesen elvették, abból semmit sem hagytak. Tehát Kurdisztán teljesen földarabolták. Jutott ide-oda-oda körbe, és ezek megpróbálnak visszatérni valahogy egy saját ország, egy saját területet, ahol ők mondják meg, hogy milyen a fekete, milyen a sárga. Tehát hagyd mondják meg ők. Hát most megint kőkeményen a törökök elkezdték leverni őket kőkeményen. Nyitják őket. Mit? Népirtás van megint. Mint az megint népirtás van, régen is volt. Örvényeket csinálták. Örvényekkel is megcsinálták, igen. Török az ilyen. Velünk is megcsinálták. Úgy van.
Hát persze. Tessék, parancsolj. Visszatérve a kártyalapokhoz, ugye ASZ a nevében, ami van a zenében. CD, EF, G, A. Az A a hatodik hang, és az ASZ az egy fél hanggal lejjebb, az 5 és 6 között fél úton. Tehát, hogy ASZ még itt is benne van a nyelvben, az elnevezésben. Igen, és a zene az, az egy fantasztikus, tehát ott még rengeteg dolog van elbújtatva, de beírod azt, hogy Bach, akkor megtalálhatod azt a lapunkat. Ugye, a hunot.hu-n a Bachot válaszd, az ott valahol a lista alján van, van ott baloldalt egy hosszú lista a hunok.hu-nak a startlapján, nem a kezdőlapon, az indexlapján, hanem a startlapján. Egyel beljebb lesz a belépés a weblapra, és akkor ott megtalálod a Bachot, azt egy nagyon kedves zenetanárnő és hárfaművésznő barátnő írta azokat a lapokat, nem én írtam azokat, de ő nagyon ért a zenéhez, meg a zeneelmélethez. És ő nagyon szépen leírta ott a lényeges dolgokat, fantasztikus dolgokat fedezett föl. Tehát a Bach, hát ugye már úgy kezdődik a zene, hogy BHCH, ugye? Tehát, hogy Bach, a nevét írta bele a zenébe, a négy hang, az az elején, az pont az ő neve. Tehát, így van ez. Mint a festményen a kifestette, az gyakorlatilag ugyanez meg volt zenében. Úgy van, úgy van. Fantasztikus, tehát ott van, csak rá kellene jönni ezekre, mert hogy ezek igazi beavatottak voltak, a Bach, a Mozart, ezek igazi beavatottak voltak, értették a teremtést, benne vannak a párzamos univerzumok. Le van írva a párzamos univerzum, képzeld el, a zenében. És pont annyi, ahány párzamos univerzum, ha nem térnem időben, benne van, ott egy szünet van, stb. Nagyon szépen le van írva az egész. Tehát azt hisz, hogy véletlen. A véletlen, amiről nincsen semmi eszed, az a véletlen. A véletlen a hülyék filozófiája. Meg a materialistáké. Meg a materialistáké. Tessék? Az is egy hívő ember. Az is egy hívő ember, az anyagban hisz. Nincs anyag. Az is egy egyház, a materialista egyház, csak ott nincs pápa. Tessék, parancsol. Még a tábori előadásban nagyon érdekes volt, ennek a zenei előadásban, hogy mondjuk egy bizonyos Bach művet elemzett az Ildikó, és Kocsis Ildikónak hívják. Az, hogy nem csak, hogy párhuzamos univerzum, nem csak a számosság, hanem még a tahyonsz haladási sebességehez kötődő szögek benne vannak. Benne vannak, hogy milyen gyorsan ment az a teremtő akkor, amikor teremtett a világegyetemet. Összes ilyen. Képzeld el. Tehát ki lehet szerkeszteni belőle a szöget? Na most a sebesség meg a szög hogy függ össze? Minél gyorsabban megy, és annál kisebb a szög. Így van, annál hegyesebb szögű a szög, minél gyorsabban megy, és ha lelassul, akkor aztán mi lesz a végén vele? Tehát, kör lesz. Így van, a kubból szép lassan kör lesz, ugye? Az a tardion, az a lassan mozgó tardion, a retardált szavunkban is megvan, ugye? Ami nem is a mi szavunk, de az a lassút jelenti. Retardi, szoktam úgy beszélgetni, hogy olyan retardi, nem? Tehát nagyon lassan fogja föl a dolgokat, ilyen is van. Nem biztos, hogy az rossz, mert előfordul, hogy ez a lassú, ez mégis rájön olyan dologra, amire más elkapkodja. Igen, igen. A pofon az az elhadart simogatás. Szóval, ilyen elkapkodja. Aki kapkod, az lever valamit. Más az érzete. Más az érzete? Igen, igen. Más. Hát ez olyan, mint az áram alát járt vezető, az pont úgy néz ki, mint amiben nincs áram, csak nagyon más a fogása. Szóval ez is ugyanolyan. Teljesen más. Teljesen más a fogása. Kétszer megéltem. Igen. Kétszer élted meg, én többször én tévészerelő voltam. Volt, hogy a saját anyám akart nagyon ütetni az árammal, mert ő meg volt ijedve, hogy én belenyúlok a televízió belsejébe. És elkezdte rángatni a kezemet. Na most ennél rosszabbat nem is tehetett volna. Ő féltett engem. Mondom, na így fog engem vagy örülni az áram anyám, hogyha még egyszer hozzám nyúlsz. Vagy téged is. Mert lehet, hogy én nekem szigetelt a cipőm, de a tied nem. Akkor téged fog megcsapni nagyon az áram a végén, a sor végén. Tehát, és hiába mondtad neki, ő az érzelmeit tette vele, nem az értelmét. Tehát oda belenyúlhatod, az veszélyes.
És akkor oda menj. Hát akkor már több tízezer televíziót javítottam meg, aztán végén elegem lett belőle, odaadtam az anyámnak 2000 forintot, hogy hívják egy tévészerelőt elég. Elég volt. Kész, elég volt. Nem, hát tízszer szóltam neki, hogy ne rángasson, ne piszkáljon, menjen innen, menjen, főzzen valamit, vagy csinálj valamit, csak menjen innen. Hát ő nem, ott akart izgulni. Volt ilyen részeg is, aki hazajött, és akkor ottan szereltem a tévét, és akkor hazajött, ilyen lakótelepen, ilyen proletár, hazajött részegen, és akkor ott támolygott az ajtóba, és akkor ott elkezdett nyúkálni a tévéhez, és akkor mondtam, ne nyúkáljon, mert ez veszélyes. Mi veszélyes ezen? És így ütögette az aját a nyomtatott áramkörnek, és egyre inkább a booster felé nyúkált, na majd mindjárt meg tudod kovább. Meg is tudta, belenyúlt a boosterbát, az olyan 800 volt körülbelül. Dobott egy baromi nagy szaltót hátrafele, és kihozanodott. Össze-vissza verte magát, egy baromi nagy szaltót dobott hátra az öreg, kihozanodott, azt mondja, arról se megye meg, hát ez ennyire, rázt mondom, hát én szóltam. Azt mondja, mert miért nem szóltam, mondom, háromszor szóltam. Hát én többször már miért szólnék, hát felnőtt ember, maga egy felnőtt ember, ha jól látom, akkor miért szólnék, hát ne nyíljon oda, mert veszélyes. Mert ilyen tudod, ilyen nagyképűen csinál. Igen, ahol 12 volt van, vagy 20 volt van, hát ott csapkodhatja, ott nem rázza meg. De ahol már 800 volt van, ott már megrázza. Vagy ahol a kutyaház van, ugye, az volt a régi televízió, nagy feszültséggel mentek, színes tévé, 25 ezer voltam. Akkor a gyorsító feszültsége volt, 25 ezer volt. Na most a 25 ezer volt, az nem volt, ez nekem jó volt, de elkezdtem a diszpléket javítani, nekem az azért volt jó, mert először is értettem azt a mikroprocesszoros technikát, ez az egyik volt, a másik magas, hogy nagy feszültség volt benne, értettem a nagy feszültségű részt, minden, mert hát tévét szerettem, én nekem az nem volt téma. Tehát aztán a kollégáimnak megmutattam egy kétszer-háromszor, hogy kiúztam az anódot a képcsőből, így ekkora villámot húztam vele, meg vissza, dugtam. Ebbe ekkora feszültség van, na ebbe ekkora van, igen, soha többet a közelében nem mentek annak. És ez nekem jó volt, mert így én megcsináltam ezeket becsülettel, meg tudtam javítani, nem volt az a semmi baj, de nem sóztak rám még olyan munkát, amit mondjuk ő lusta volt megcsinálni, és mondjuk nem volt abban semmi baj, csak lusta volt megcsinálni. És akkor így nekem a tápegységet kevítottam, mert a tápegységek is ugyanígy veszélyesek voltak, ugye 380 voltam mentek, az is ipari árammal ment, veszélyes volt. És akkor én azt csináltam, és én azt nagyon szerettem csinálni, azért, pontosan azért, mert ott úgy is félt, és akkor nekem meg volt a munkám, én azt becsületesen megcsináltam, de akkor nem kellett az ő munkáját is csinálni. Mert az volt, hogy tudott, hogy a végén az ő munkáját is nekem kellett, ő meg elment a Palatinusra, vagy elment teniszezni. Hát mondom, én tőlem mehetsz teniszezni, de utána még nem mondogass rám mindenféléket, amikor helyette dolgozok. Ne kezdjél mindenféléket mondogatni én rám, azért, hogy te még jobban pozícióban legyél. Hát bocsánat, ne legyél pozícióban annyira, csak annyira, amennyire én, mert hát kollégák vagyunk. És aztán a végén elüldözték, volt olyan főnök, aki elüldözte a valamire való szakembereket, mind elüldözte, mert nagyon-nagyon akarta bizonyítani, hogy mennyire. Aztán a végén aztán már onnan elment nyugdíjba, hála jó Istennek. Ilyen jó elvtárs volt, de tudod, az nem értett hozzá. Az elején még értett hozzá valamihez, de aztán amikor már modernebb dolgok jöttek, ahhoz már nem értett. Már mondjuk egy oszcilloszkópot nem tudott kezelni. Nem is értette, hogy működik. Tehát ilyen vajon problémák voltak. Mert nem tanították meg ma a tanfolyamokon, és ezt ő nem merte megkérdezni soha senkitől, mert akkor kiderült volna, hogy ő valamit nem tud. Amikor ő mindent tud, tudod, ismered. Ő a főnök. Otthon tapasztalhatod ezt, nem? Te mindent tudsz, kivéve az asszonyt, aki mindent jobban tud. Na, tessék valamit. Nekem tegnap volt a történet, hogy meg akartam nézni, hogy melyik hírvel akarok bejönni az menetrendbe kialakítani. Beütöm H6 menetrend, és kidob nekem egy blokkot. És ott H5-tel kezd. És akkor mindenféle BKK menetrend, meg ebben kapcsolok oda, akkor kiad megint egy blokkot, megint szövegek vannak össze-vissza. Igen, meg a hirdetések, meg a mit tudom, micsoda. Igen, az a helyzet, hogy általában legközelebb a YouTube-ot használom, és beírom, hogy a keresőben azt, hogy, és amikor már
pár betűt beírok, akkor már lesorozza, hogy milyen találatok vannak. Hasonlóképp. Már legtöbbször kiírja az egészet, és mondom a fiamnak, mondom, hát beírom, hogy H6 menetlen. Mondom, miért nem adja ki? És akkor magyarázza azt, hogy ilyen nincsen. Hanem az van, hogy ezt keresni kell tovább. Tehát magyarul azt jelenti, hogy megint egy nagy csomagot fog valaki rakni, amiben benne van a H6 menetlen. Persze. Nekem kell megkeresni. Igen. Tehát újból keresnem kell, és ott állok, mint... Pedig ezt a robot is tudná. És nem tudom, hogy most mit csinálok, és nem találtam az Isten is. És mutatta, hogy hát itt van a kereső, ide írva. És ott van, hogy menetrendek. Na ott már akkor már benne. Benne van, és akkor nagyon okosan meg van csinálva, csak erre egyből kéne a hivatkozást tervezesse, de a hirdetéseit teszi oda. Hogy vegyél ilyen bérletet, vegyél olyan, ezért a hirdetése. Ugyanez van a Telekomnál, az agyamra mennek. Teljesen az agyamra mennek. Már ezt annyira túlzásokba vitték az itt elhatalmasodó nyugati cégek, annyira túlzásokba vitték, hogy az már bosszantó volt, ilyen ügyfél elhárító szolgálat volt már. Tehát, hogy 10 percig küldözget, nyomja meg a 2-es gombot, hogyha ezt akarja, akkor angolul is bemondta meg, mit tudom, és akkor ha ezt akarja, és akkor nyomja meg a 3-as gombot, akkor ha nem ezt akarja, akkor nyomja meg a 0-as gombot, de nem hagyott annyi időt, hogy ránézek a billentyűre, tehát vakon kellett volna megnyomni lent a billentyűt, mert abban a pillanatban már nem is fogadta el, már túl volt rajta, és így tovább. És akkor így körbe küldözgetett egy csomó ideig, tehát az teljesen érdekes idő volt, és akkor hogy nem az volt, hogy te ügyintézővel akarok beszélni, tudod? És akkor... Igen, ez zavar, hogy marra sokat el kell olvasni ahhoz, hogy eljössek az információt, pedig beírtam. Igen. Őnek az volt a dolog, hogy... Igen, hát az öregek ezzel bajban vannak ilyen. A fiatalok, a szűrőt jobban jár a gyerekek fejébe, a szűrő. Tehát, hogy mit kell kidobni, mi az, ami... Tehát azt jobban csinálják a fiatalok. A fiad is jobban csinálja pontosan ezért, vagy az én fiam is. Rabból is van, ebből is van lányom és fiam, és minden van. Tessék, parancsolj, mondjad. Kis kitérő kérdés a ügyviteli, egyház ügyviteli dologra, hogy igen. Mi elvileg egy papi képzésen vagyunk. Igen. A kérdés az, hogy hogyan lehet ezt a fajta, mondjuk úgy, hogy minek lehetne nevezni. Ezt nem használhatod semmire, kitörölted a feneked vele. Mert hogy elvették az egyházi státuszunkat. Ha az egyházi státuszunk megvan, akkor én mondom meg, hogy mi a frankó. De hogyha nincs meg az egyházi státuszunk, akkor én nem mondhatom meg. Nincs rá jogom. Tehát elvették az egyházi státuszunkat, teljesen aljas, sunyi módon vették el, mert a megtartandó egyházaknak szóltak, hogy írjanak egy ilyen oldalas tacepaót, hogy ők mégiscsak egyház akarnak lenni, vagy mit, szóval ilyen gyermetek tacepaót kell írni. Megmondták nekik, hogy ebben mi legyen benne, és akkor hát ezeknek az egyházaknak általában nagyobb adminisztrációs rendszerei vannak, de mi olyan kis egyház vagyunk, hogy mi egyszerre vagyunk adminisztrátorok is, meg minden, tudod? Ugyan most már van könyvelőnk, de a könyvelő elviszi majdnem elvisz egy csomó pénzt, az a kevés kis pénzből is, ami jön. Tehát most kaptuk az 1.200.000 forintot, most már kb. 8 milliót kellett van 10-et kapnunk, hogyha nem vették volna el az 1%-unkat. Ez se elég semmire. Te azt hiszed, hát 10 millió, az baromi sok pénz, hát igen. Próbálj bele fenntartani egy rendszert. Könyvelőt, akkor intézni az ügyeket, ügyvédet, ha kell, stb. Ezért próbáld fenntartani. És akkor rá fogsz jönni, hogy a rendszert nem elég fenntartani. Tehát ahhoz nagyon ott kell lenni és nyomni a bringát, hogy egyáltalán fönnmaradjon. Hát jó, hát amikor van egy ilyen nagy apparátus mögöttem, úgy könnyű nagy arcnak lenni. Na a lényeg az, hogy szóltak a nagyegyházaknak, hogy akit meg akartak tartani, kicsiknek meg nem szóltak. És akkor nekem meg szólt az egyik nagyegyházból az egyik papnő barátnő, hogy te figyelj Gyuri, itt valami nagy suskust készítenek, adjál be valami tacepaót arra, hogy te fönn akarsz maradni. Be is adtam. De ez karácsonykor volt. December 20-án volt egy alkotmánybírósági határozatot nyilvánosságra hoztak. Én ezt nem olvastam még akkor, mert nem, azt lesem éjjel-nappal, nincs rá apparátusom. És 22-én adtam be a postán, és azt mondták, hogy már késő, mert akkor már tudhattam a határozatot, meg amit tudom. Ezzel takaroztak. Közben bele van, akkor már... De ezt nem fogadta el egyébként az Alkotmánybíróság sem. Tehát az Alkotmánybíróság azt mondja, hogy azonnal állítsák vissza ezeket a kisegyházakat. Igen, azoknak a kisegyházaknak egy csomó része az kamu egyház volt. Biznisz egyház. Úgy nevezték ők, hogy biznisz egyház. Igen, volt ilyen.
De inkább annak kellett volna megnézni, hogy melyik egyházak működök, és melyik egyházak kamuznak. Hát ezt meg lehetett volna nézni. Nagyon egyszerűen meg lehetett volna nézni. De nem nézték meg, hanem így határoztak. Tehát egy ilyen meglehetősen vad döntést hoztak, ilyen egy tolvonással mindenkit kinyomtak. Fűnyíró elv. Nem volt éppen becsületes megoldás, mert nem szóltak, hogy nem kaptunk mi semmilyen izét, hogy mit akarunk csinálni. Semmit nem szóltam. Tessék, parancsolj. Mondok egy egyszerű példát erre, hogy van egy nyugdíjas, aki szombaton elmegy parkírozni. És megbüntetik. Miért büntettek meg? Hát ez munkaszüneti nap van. Kiderült az, hogy nem munkaszüneti nap van, mert valami napot ledolgoznak, és ez munkanap volt. És akkor már kell parkírozási díjat. De könyörgöm, ki értesítette ezt a nyugdíjast arra, hogy akkor munka? Senki nem, hát ez a sunyiság. De hát az egyetemes jog szerint értesíteni kell személyenként az embereket. Igen, az, igen. De elszük ágában sincs. Rádióban bemondtuk, tévében bemondtuk. És mert nem néz rádiót, nem hallgat. És ha nincs rádiója, meg tévéje, akkor meg honnan tudná? Honnan tudja? Hát itt van az a probléma, hogy ennek az egyháznak is egy személyre szóló vezetőnek egy kis... De hát az Alfa Centauri negyedik bolygóján ki van írva az önkormányzatnál? Ja. Nem tudtad? Pusztában is kiálltok egy szót, nem? Hát ott van kiírva, évek óta ki van írva az ön. A földre nem tart senki igény, tehát a földi lakosságnak innen menni kell. Nem? Így van. Ja, hát nem, senki nem reklamált, hogy ők itt akarnának lakni, vagy mi. Ja, hát akkor nincsenek is. Akkor ezek csak ennyit mentek itt. Mégis gyűjtmentek vagyunk. Úgy. Gyűjtmentek vagyunk, és valójában csak már pár ezer éve itt vagyunk. Igen. Pár ezer éve. Igazából 70 ezer éve mondhatjuk magukat magyarnak. Azaz van ez a nyelv. Tehát azért ugye gondolkodjál el egy picit, hogy a hunor meg a magor azok ugye testvérek voltak. Az nekem senki nem mondja, hogy a hunorhoz hunul beszélt az anyja, a magorhoz meg magorul. Ugye? Tehát nekem azt senki nem mondja, hogy nem egyforma nyelven beszélt hozzájuk az édesanyja. Nem vagy kreatív. Nem vagyok elég kreatív, igen, és nem tudom a PC-t, igen. De nem tudom. Bácsi, nem genderista. Genderista se vagyok. Nem vagyok. Lehet tudni, hogy melyik bolygóról hoztak minket? Lehet tudni. A bolygón annyira nem, de a helyet, az irányt azt lehet tudni, nagy amit a nagyanyáink tudtak. A nagyanyáink milyen csillagképeket tudtak, az összes nagyanyák tudták ezt még. A fiascsukot mindenki tudta, a nagymedvét azt mindenki tudta, de csak éppen göncösszekérnek hívták, a kismedvét is tudták érdekes módon, a Siriust is megismerték az égen. Mert ezekből az irányokból jöttek ide, akiket magyarnak lehet nevezni. De három irány. Négy. Négy, igen, négy irány, és mind a négy irányból jöttek ide. Körülbelül annyi magyar van a galaxis, ebben a galaxisban, mint ahány lakója van most a Földnek. Az egész tejúton, igen. De annyi magyarnak mondható él. És ezek még téged nagyjából megértenek. Vagy te is megérted őt? Az a nagyon érdekes. És mindegyik, hogy így néz ki, mint az ember? Nem. Nem homogén, mint? Nem. Nem, annyira nem homogén, hogy mindegyforma lenne. Mert hogy a hunok sem voltak egyformák. Tehát ha belegondolsz, akkor ugye 24 népnek volt a törzsszövetsége. A 24 népben benne voltak a finnek is. Meg az agabák. Bármennyire tépi a száját a finnugorista elmélet ellen való társaság, bármennyire tépi a száját, benne voltak szuomáknak. Hívtuk most őket. Is azt mondják magukról, ők szuomik. Ők szuomiknek mondják most is magukat, és megvan a szuomák, benne vannak, egyértelműen benne vannak. De ez nem azt jelenti, hogy mi tőlük származunk, hanem ők, mint az Európai Unió olyan volt, csak ez nagyon sokáig fönnmaradt, tovább, mint a Szovjetunió. Az Európai, ez a Hunok Uniója, ez nagyon sokáig fönn volt, tehát ez évezredeken át fönn volt. Hát most írunk, 6060-at fogunk írni márciusban. Most fogunk 6060-at írni márciusban. Március 21-én, mert nálunk az év eleje, mint a kurdoknál, az a tavasz kezdete. Tessék majd észrevenni, hogy ez az időszámításunk fennmaradt, mert az asztrológiában hol kezdődik az év? A kosnál kezdődik, így van, és az a legelső hónap, a március 21-22, mikor hová esik, az most már teljesen mindegy,
de a tavasz kezdetéhez teszik. Nagyon érdekes volt, a fiam kérdezte a harmadikos tanítónéni, hogy hány évszak van. És akkor mondta, hogy 5. És igaza volt. És neki igaza volt, ez volt az érdekes. A tanítónéni hüledezett, hát ki bercikált, nem 5, hanem csak 4. Hát azt mondja, persze, mert januárban tél van, aztán jön márciusban jön a tavasz, aztán nyár, ősz, és december 21-től már megint tél van, de az még erre az évre esik. Hát az 5. Tanítani, hogy behúzta a nyakát, tényleg az 5. Na most, hát igen, mert hogy... Egy évre vetítve azért ez nem olyan... De nem is így van. Azért tessék észrevenni, hogy a hónapoknak a nevei, a november, december, tehát a hónapok neveibe, a szeptember, október, november, december, ebbe a 4 hónapba elárulja magát, mert olaszoknál a sette, otto, nove, dieci, az a szeptember, október, november, december. Szeptembre, ottobre, novembre, dicembre. Ugye? Tehát tessék majd észrevenni, hogy ez az olaszul így van. Tehát ott még kijön belőle, hogy sette, szeptembre, otto, ottobre, nove, novembre, dieci, dicembre. Tehát ott van, ott egyértelműen ott van, nem kell itt magyarázkodni bele. Egy van, annyit már elcsúszott az év, és a január elcsúszott a fenébe, és nálunk a tavasz kezdete volt az év kezdete. Tehát máshová esett a január, de ez a keleti népeknél nagyon sok helyen így van. Tehát, hogy március 21-én a tavasz kezdetével kezdődik az év. Akkor van náluk az ünnep. Aztán vannak, akik még mindig a holdnaptárat használják. Kínaiak használják. Bizony. Kínaiak használják most is. Nem csak a kínaiak használják, az arabok is használják, zsidók is használják, stb. Ezt használják még. Tessék, parancsolj. Miért lehetett ez a csúszás? Miért csúsztathatták el? Ráadásul több időszámítás is volt a Földön, mert ugye több helyről jöttünk. Mindegyik hozta magával az időszámítását, és egy darabig görcsösen meg akarta tartani. Görcsösen, minden áron meg akarta tartani, mert akkor nem tudja, hogy hányat írunk, meg hogy van, meg mint van. Tessék észrevenni, hogy a zsidók is most is tartják az időszámításokat. Tehát ők 6000, mit tudom, hányat írnak most, ilyen 700 évvel kevesebbet írnak, mint mi, földi időszámítást. Mert mi 700 évvel előbb jöttünk a földre, mint ők. Akkor milyen a föld? Hát persze, hát nem, hát akik előbb értek ide, kitettek ki a zászlót először, stb. A holdra is, azért tüzögették ki az amerikaiak a zászlót, hogy elfoglalták a holdat. Erről szól, de közben már ott volt az orosz zászló. Embernek kell kitűzni? Nem. A Lunahodon ott volt. És azok előbb értek a holdra az oroszok, bármilyen hülye hangzik. Nagyon utálták is miatta őket, mert ilyen leszállt és közvetített a holdról. Egy ilyen nagy üst volt, ami rohangált ilyen kerekeken. Olyasmi, mint a Marsjáról, olyan kereke volt, csak épp ilyen fölnyíló tetejű volt, abban voltak a napelemek, kinyílt az üst, és akkor abban voltak a napelemek, és az antennák kinyíltak, és közvetített a földre. Miért egyszerű dolga van, aki a földre közvetít? Mindig ránéz a földre. Mert ha a holdnak erre a fellénkes oldalára szállt le, akkor mindig látja a földet az égen. Mindig látja a földet az égen. Ugyanolyan fázis változásai vannak a földnek, mint ahogy a holdat látjuk, hogy első negyed, utolsó negyed, új föld, vagy föld telte. Nem? Mert hol tölte van, akkor föld tölte is van. Földfogyatkozás is van. Földfogyatkozás is van? Holdfogyatkozás az akkor van, amikor a hold belemegy a föld árnyékába. De akkor nem tűnik el a hold, csak olyan vörös lesz. Miért lesz vörös? Szórt fény éri. De milyen szórt fény? Ami a föld légkörén keresztül. És miért lesz vörös? Mert színátolódás van, magas, hosszabb a légkör vastagsága. Nagyobb a légkör vastagsága, és nem a por miatt, hanem a vastagabb légkör miatt jobban szóródik a fehér fény, és leginkább csak a piros marad meg. Tessék észrevenni, a naplementék meg a napkelték ezért. A holdfelkeltés. Holdfelkeltés, vörös a hold. Mert hogy a hold fénye, az a napnak a fénye tulajdonképpen, az nem a hold saját fénye, hanem a napfény süt a nap a holdon. Aki egyébként baromira fehérnek látszik az égen, és ha megnézed, akkor a helyszínen, akkor ilyen grafit szürke. 95%-os szürke a legtöbb helyen a hold. Tehát baromira szürke. Olyan szürke, mint ez a laptop.
ez a szürke laptop, szóval mutatom, ilyen szürke is. Azért mutattam, hogy a kamera is lássa az ilyen laptopot. Ez ilyen szürke. És nagyon érdekes, de ott süt a nap, és akkor a fény visszaverésből mi azt képzeljük, hogy ott világos van, és fehér a fény ott. De nem fehér. A látott fény fehér, de a földről, ami visszaverődik, az nem, az sötét szürke. Csak nagyon kevés. Ha sok fehér lenne benne, akkor vakítóan világítana, sokkal vakítóbban világítana. Hát gondold el, hogy 5% jön vissza legfeljebb a holdról a fény, de hogyha visszajönne mondjuk 95%, annyira fehér lenne, nagyon világítana a hold akkor, éjszaka is, nem kéne közvilágítás, annyira világítana. Rómában volt olyan közvilágítás, amit földön kívüliektől kapott a császár. Leírták, ott van, csak agyon kussolták a történészek. Hát minden szarrá kussolnak, ez a szokásos. Amit nem tudnak hova tenni, az szarrá kussolják. Ez a szokásos. De ugyanúgy vannak a fizikusok, a biológusok és minden. Éppen most láttam a Sendréket, nagyon örültem neki, aki ugye felfedezte a biológiában azt az étert, ami nincs. Ugye, amit kizártak már a fizikusok, a Michael Zamorli kísérletnél kizárták a éter olyan nincs, mert ők nem tudták lemérni. Hát ha rosszul méred, akkor nem is tudod lemérni. De nem tudták kimérni, és ezért azt mondták, hogy akkor nincs is. De közben a Sedrék felfedezte, hogy ebben még nem hogy létezik, hanem még nem csak ilyen gravitációs anomáliákat, egyebeket lehet mérni, hanem még információs is az éter, mert hogy az a lényege pont, hogy a te létezésed nem kompakt, hanem te beledolgozol a gondolataiddal egy közös nagy tudatba. Mindenki beledolgozik, akár akar, akár nem, mert nem, a gondolat nincs bezárva a koponyádba. Parancsol. Ezért szóval hülyeségekről gondolkodni. Most ezt pont erre akartam kiukadni. Ha sokan gondolnak körülötted hülyeséget, akkor te is hülyeséget fog gondolni. Igen, igen. Tömegesen mondjuk azt gondoljuk, hogy a klíma megváltozzon, tehát ne legyen mondjuk ilyen melegedő fázisban, nem stabilizálódjon, akkor lényegében ez a morfogenetikus mező visszafoghatni, biztos is. A időjárására is. Visszafoghatni, és vissza lehet csinálni belőle valamennyire, csak ugye mindig lesz, aki lázad. Szóval mindig lesz, aki nem az értelem szerint, mint egy tinédzser, nem az értelem szerint dönt, hanem csak azért is dönt, ugye? Mert ő még ilyen állapotban van, ilyen báb állapotban. Tinédzser azért van kapusznikban, mert báb állapotban van. De nem akarja, hogy lássák az ő átalakulását, mert ő átalakul. És akkor ő szégyeli ezt, szégyeli azt. Tehát szégyeli tulajdonképpen, hogy mit nőnek a cicijei a lányoknak, akkor elkezd dudorodni a fiú gatyája, és egyre nagyobb, zélesebb vállalak lesznek, ugye nem szabodeltákat kell neki berakni ide. A lányok, ugye divatba jött a lányoknál a szabodelta, ugye az azért jött divatba, mert nagyon férfiaknak akartak látszani. Volt egy ilyen időszak a nőknél, hogy rettentően férfinek akartak látszani. Mert akkor kapnak ugyanannyi fizetést, úgy gondolták. De a galambdivány jelvényt föl kellett nekik tűzni, ami fekszel vagy repülsz, tudod, és ez persze nekik nem tetszett. Na, náhogy nem. Tessék, parancsolj! Egy ausztrál tévi kommentátor mondta azt, hogy itt nézi, hogy ezek a fiatalok mennek ki, az, hogy tüntetnek a zöldek, hogy a klíma ellen, meg ez meg az, hogy de milyen érdekes az, hogy ezeknek ott van a telefon, egész a bűtüntetik, azt, hogy náluk a iskolában, otthon mindenütt légkondi legyen, autóba vitetik magukat mindenhova, azt, hogy persze. Kimennek tüntetni, de közben a segük alá azért kell az autó, meg minden neki kell a klíma, meg a villanyfűtés, meg a kényelem, meg a hűtőszekrény, meg a minden kell neki. Hát égeti a villanyt, ha hát egy fiatal, az nem kapcsolja le a lámpát. Ugye voltak gyerekeid, akkor tudod nagyon jól, hogy járni kellett az lakásba állandóan utánuk, mert amerre jártak, ott fölkapcsolták a lámpát, lefele egy sőse kapcsoltam. Én csak fölkapcsolták, azt mentek tovább, kész. Minden terveiben kivilágítás volt, persze a villanyszámlában nem akartak bele a fizetni, hát abban nem. Ugye, mert ha levonom a izétből, a villanyszámlát levonom a zsebpénzedből, akkor dráma volt, akkor hiszti volt, akkor te hülye voltál, meg minden voltál. Ugye? Tehát a fiatalok báb állapotban, ők maguk sem tudják, hogy mit akarnak még, mert azt képzelik, hogy ők majd jobban csinálják, és tényleg jobban csinálják. Gyerekek, jobban csinálják. Hogy néz ki ez a laptop? Hogy néz ki ahhoz képest, hogy kinézett régen egy számítógép? Ez egy terminál volt, egy komplet szekrény volt.
Hát, hát van nekem ilyen terminálom, megmutatom neked, ez egy akkora komplet szekrény volt, érted? Tehát megmutatom neked az 5 megás diszket, ami egy ilyen nagy szekrény volt. És volt benne két 5 megás diszk. Az most két kép a fényképezőgépeden, vagyis a telefonodon. Kettő kép. Még annyi sem, mert már 25 megás bontású is van. Tehát ötször akkora bontás van, mint az egész tartalma volt annak a disznek. Hát az őrült sok. Tehát azok a hülye fiatalok csinálták meg, akik nem hitték el, hogy ezt nem lehet megcsinálni. Mind. És lehet, hogy az öregeknek úgy csörög a telefonja, mint a régi felhúzós csörgős telefon volt, tudod, amit így kurulival kellett kijelezni, akkor te gerészteted az áramot. Te csinált egy generátor áramot, és azzal tanítottam a fiaimat, hogy az áram ráz. Meg lehet tekerve, gondolom. Nem nagyon kellett megtekerni, megrázta, érezte, hogy az milyen. Öngyújtós volt. Tessék? Öngyújtós volt ilyen, így kezd feltekerni, és akkor... Igen. Jó, ez ilyen tekerős íze volt, még nem tudtak mást kitalálni. Na most a generátorokban még mindig nem tudnak mást kitalálni, pontosabban már régi van találva, csak nagyon nem engedik pályára. De hiába fedezelte föl valamit, ha az a nagy lobbiknak nem tetszik. Na, hogy nem tetszik. Nem érdek. Nem érdek. Nekik nem érdek. Most is? Most már kezd repedezni ez a... Repedezik, de még mindig kapaszkodnak a hatalomba. Hát ugye az adja meg a hatalmat, hogy ő adja el neked az olajat jó pénzért. Az olaj meg a gáz. Olaj, gáz, hát minden, de az áram is minden. Tehát ilyen lobbik vannak, akik baromi nagy kaszát lengetnek, és te drágán veszed meg az áramot, meg drágán veszed meg az olajat, meg minden. Tessék, de akár hogyan nézzük a dolgot, ugye az van a probléma, hogy az emberek válasszák meg a vezetőket, a hatalmat, és a hatalmak tartják meg hatalmon ezeket a rendszereket. Tehát magyarul azt jelenti, hogy úgy néz ki a dolog, mint hogy ezt mi akarnánk. Hogy ezt hát azt úgy kell csinálni, persze. Hát, azért olyan kicsi és puha, hogy neked ne fájjon. Ez egy politikai. Persze, hát ez így kell csinálni, persze. Ugye minden hatalom ezt akarja, ha nincs mese, normális dolog, hát ezt tudjuk. Nem szabad dekanalazni. Na most föl lehet lázítani a fiatalokat mindenre. Először egy zseppénzért föl lehet lázítani, vagy az, hogy elveszik tőle az internetet. Egy sikeres, nagyon sikeres lázadás volt a telefonlázadás. Emlékeztek rá, amikor mentek és utogatták a telefonjukat az Erzsébet időn. Emlékszel rá? Nem véletlenül volt az oda meghatározva, egy hosszú keskeny hely, tehát ahol a tömegnek látszik az is, ami nem annyira tömeg. Tehát ilyen hosszú, keskeny utcánban lehet olyan lencsét használni, hogy tudod, hogy baromi nagy tömegnek látszik, az közben egy fenét nagy tömeg. Erről van szó, mint ahogy a Demszki úgy próbálta leszólni annak idején a Fidesznek a gyűlését, hogy a szemét mennyisége nem arra utalt, hogy ennyien voltak. Igen. Tehát ő mindenki magából indul ki, nincs más. De mindenki magából indul ki, mert ugye, hogy az ilyen retardáltaknak a rendezvényén, ugye, eldobáltak mindent. A kicsit jobban neveltek, konzervatívabbak, azok nem dobáltak el mindent, ugye, hanem elvitték az első szemetesig. És ott dobták el, nem pedig vaktában mindenhol eldobálják. Tessék majd észrevenni, hogy a még retardáltabbak mit csinálnak. Dehogy nem tudod, nézd csak meg, hogy mentek át rajta, átvonult rajtunk ez a sok migráns, egy 400 ezer átvonult. Amerre mentek, mint a csiga után, ott volt a nyom, egy ilyen koscsik, de ilyen elképesztő koscsik volt végig, minden szétdobálva, pokrocok is, amiket kaptak, hogy ne fázzanak. Úgy eldobták az első, elindultak, már dobták is el a pokrocok. Majd kapunk másikat. Ez ment. Igen, ez volt. Tessék észrevenni. Hát, és mindent eldobáltak. Térdig lehetett járni a szemétbe, amit ők eldobáltak. Tehát semmiféle szép érzék vagy tisztaságérzék nem volt bennük, semmi. Mindent összeszartak, összedobáltak, úgy nézett ki minden, hogy hányás. És átgázoltak mindenem, hát így mentek keresztül. Mindenem, mint a sáskajárás, úgy ment át. Hát ilyet nem akarunk még egyszer, ugye ezért aztán próbáltunk ellenet tiltakozni, de valaki ezt át akarja szervezni, valakinek az az érdeke, hogy mindig rászavazzál, na hát azok aztán, akik megkapták ingyen a kaját, megkapták ingyen a vizet, azok majd rászavaznak, úgy gondolja. De már látszik a nyoma, hogy mi lesz ebből. Már megint a visszájára fog fordulni.
Szóval kihúzta ezt a barna csikot a bogyikámból, ezt majd meglátjátok. Tehát megint kívülre kerül a belül. És akkor utána sírnak, rénak, visítanak, szóval minden lesz. Majd csak... lehet mécses gyújtani. Mi? Majd lehet mécseseket gyújtani. Úgy van. Lehet mécseseket gyújtani. Tessék majd észrevenni hogy egy kicsit, hogy a palesztinokat ugye lesöpörték a pályáról, Palesztinába beköltöztek. Lesöpörték a pályáról, ez nem tetszett a palesztinoknak, a mai napig se tetszik nekik, valamiért nem tetszik nekik. Ugye? Így egyre jobban letolták a pályáról őket, bezárták a végén egy karanténba. Ott van egy ilyen karantén, ott Egyiptom és Izrael között van egy karantén, és kész, bezárták őket. Na most ezek a palesztinoknak egy jelentős része Egyiptomon keresztül ki tud jönni? Ilyen alagutakon meg hordták be a felszerelést, meg a mindenfenét, a kaját, mindent hordtak be, ilyen Egyiptomból alagutakon keresztül. Aztán azokat is szétbombázták meg, emellett mélyen bevertek ilyen falakat, ilyen vasfalakat, hogy ne tudjanak semmit behordani. Tehát, hogy ők mondhassák meg, hogy ez kapott, ha nem, akkor ez lesz. Éljen az. Tehát ez így működik. Jól lehetett látni. Csak egy nagy baj van, ezek onnan kiszabadulnak abból a karanténból, akkor tudod mi van? Akkor dzsihád lesz. Akkor kemény dzsihád lesz. És ezt a kemény dzsihádot elsősorban azok fogják elszenvedni, akik most azt hiszik, hogy olyan nincs. De van. Van, és teljesen jogos módon van. Mert hogy bocsánatot kérek, hát Palesztinára azt mondták, hogy nem is volt olyan ország sem, hogy Palesztina. Milyen érdekes. Tehát még a Biblia idők óta volt, de aztán utána már hirtelen nem lett. Szóval ezek ilyen. Igen, mindenki megpróbál érvényesülni, minden nép megcsinálta ezt a marhaságot már, nem csak a zsidók csinálták, mindenki megcsinálta. Tehát mindenki, akit leszorítanak a pályáról, az megpróbálja ezt megcsinálni. Tehát ugyanígy voltak a kurdok is. Elvették tőlük Kurdisztánt, aztán elkezdtek harcolni jobbra-balra-balra, mindenkivel. Mindenki az ellenség, aki körbe van, de miért? Hát mert mindegyik vitt az országból egy darabot. Úgy vannak, mint mi. Úgy vannak, mint mi. Magyarországot Magyarország veszi körül. Nem lehetne őket segíteni valami porosíkon? Nem kell, értenek ők hozzá. De csak kézi fegyverek van. Elég az. Nem lőni kell. Tudod... Lehajlik az a repülőgép szárnyon. Így van, én tanítottam ezt ilyen suliba, hogy lehajlítottuk a repülőgép szárnyát, úgy még tudott katapultálni, hogy csak ezével csináltuk meg, csak katonai géppel, ami volt katapult, tehát ilyen vadászgéppel csináltuk meg, akik beszálltak Magyarország fölé. És akkor utána az volt, hogy amikor egyszer balra fordul, nem jön vissza a kormány. És akkor elkezdett ilyen izébe, körbe-körbe, dugóhúzóba, körbe-körbe elkezdett zuhanni, még katapultáltak a piloták, rendben volt. De vagy puha a szárnya, lefújja róla a menetszél. Tehát bádogot így lefújja a menetszél, olyan, mint a vizes WC-papír. És így, azt kell gondolni rá, hogy az egy vizes WC-papír. És az lesz belőle. Tessék majd észrevenni, puha a kanál. De hogy lesz puha a kanál? Hát az Uri Geller azt megcsinálta, hogy helikopter element London fölött helikopterrel. És mindenki fogta a kanalát otthon, és elgörbültek a kezekbe a kanalak. Ez igaz volt. Érted? Ez igaz volt. Tehát szarrá hazudták az egészet. Ezt nem elfelejtette fölvenni a James Randi, hogy ez ilyet csinálta? Elfelejtette a James Randi, érted? Azt elfelejtette, hogy helikopterre ment a város fölött, és a merőkanalak is így megcsavarodtak a kezekbe. Értitek mi a baj? Tehát, hogy a tudat ennyire nagy erőt tud. Ezt én megmutattam a táborban, megmutattam így, megcsináltunk olyan dolgot, amit nem lehetséges, megcsináltuk, működött. Parancsolj! Bocsánat, csak annyi egy gyorsan, hogy a mostani nyári meditáció, ahogy nézzük, végül is sikerült, nem? Mert nagyon gyorsan. Végül is sikerült a nyári meditáció, így van. Két hét alatt kimentek onnan, hogy szép lettek. A kórházból kimentek. Lényegében. Ja, arról volt szó, hogy egy magyarba beleszálltak a határon. Jó. Egy ilyen hülye gyerek be volt kapva, be volt rúgva, meg kávítozva, meg minden, az beleszállt 140-nel vagy 160-nal, így beleszállt a magyarok, váltak a... Nem is tudtak hová menni, mert már benn voltak azokban a ketrezbe. Az autóban már nem tudtak hová félreállni, vagy félreugrani, mert előttük is álltak, ugye, meg nem lehetett. Ez egy zsák, igen. Ez egy zsák. Benne voltak a zsákban, és egy család, és hátulról, hogy 160-nal belerombolt egy hülye gyerek. Aki kiszállt az autójával, az nagyon érdekes. És még akkor is azt mondogatta, hogy üvöltözte, hogy te hülye kurva, a telefonjába.
Tehát, a BMW az jó. A BMW az jó volt megtervezve, kibírta, igen. De hogy mi maradt a másik autóval, azt az érdemes volt megnézni, ilyen bádogszecska. Tehát ilyen gírve-görbe bádogszecska van. És túlélték, mindenki túlélte. De imádkoztunk egy keményet, értük, és meg, mivel megvolt a létszám, a 100 fölötti létszám meg volt az imádkozóknál, és ezek mind nagyon jó lelkek voltak, a táborba általában jó lelkek jönnek hozzánk, és működött a dolog. És mind kijött a kórházból, meggyógyultak, mindenki pillanatok alatt meggyógyult. Mondták is az orvosok, hogy meglepően, tehát hogy azt gondolták, hogy meg fog halni valaki, mert annyira komoly sérülések voltak. Tehát én is meglepődtem, figyeltem a híreket, és mondták, hogy két hét után valamelyiket már kíván saját lábán a kórházban. Úgy van. Pedig egy szecska maradt az autójukból, tehát nem az van, hogy kicsit nekik mentek, hanem szecska maradt, teljesen autónak nem lehet már nevezni, csak egy ilyen bádog kupac volt. Semmi autó kinézése már nem volt, hanem ilyen szétszaggat darabokban volt az egész. Hát 160-nal beleszálltak egy álló kocsiba. De a hátuljába szállt bele. Hátuljába szállt bele. Hát az autónak az eleje van kiképezve. Ütközésre. A gyűrődési zóna, ugye nem hátul van a gyűrődési zóna, hanem elől van. Akkor az öletbe bejön a motor, az se jó, amikor a forró motor bejön az öletbe, és nem tudsz kimozdulni onnan, és szétégeti a töködet a motor, ami az öletbe jött. Igen. Kormánnyal együtt, bizony. Ez kemény sport. Hát néhány ilyen balesetben már részt vettem, de mindig jól megúsztam, különösebb horzsolások nélkül is. Pedig volt, hogy fejen állva érkeztünk meg, szóval volt minden, volt már minden. Egyszer fölökött minket a villamos a Erzsébet királynő úton. 60, hányas volt? 67-es volt. 69-es. Nem, valami ilyesmi, és akkor csak a feje lefelé álltunk a kocsiba, ilyen mini taxiba. Feje lefelé álltunk, és akkor mondom, és akkor a 67-es villamos bekacsint a hátsó ablakon. Azt láttam, hogy a villamos jött nekünk, és így láttam a villamosnak a tábláját feje lefelé. És ilyen volt, és nem lett semmi bajunk, tehát semmi túlélt. Hát jó föllökött minket így rendesen. Mert ilyen mini taxi volt, ilyen nők vezették ezeket, ilyen kis libakergető polszki fiatokat, tudod, ilyen. Azzal ilyen 600-as pittem, ilyen kis izék voltak, ilyen libakergetők. És akkor ilyen nők vezették, mindegyiket nők vezették. Mert a nagy egyenjogúság jegyében, mert az a női autó, és akkor azt vezették. Hát ugye nem vagy benne biztonságban egyáltalán, sem mint férfi nem vagy biztonságban, sem mint nő, mint taxisofőr, nem vagy biztonságban, az csak egy meskete, hogy biztonságban vagy. Hát ameddig rendes ember száll be hozzád. De amikor nem, akkor bizony nagy gáz van. Tessék, parancsolj! Visszatérve a hun, mint olyan lélek, gondolkodásmód, egy összetettebb kérdésem lenne. Tehát lelkek születnek valahol, mondjuk a hun gondolkodású lelkek születnek valahol, tartanak valahonnan, valahol van egy tervük nekik és egy karmájuk. Bizonyos tudás halmazzal leszületnek, és most azt mondják, hogy magyarra, hogy nyilas nemzet. Na most ezt lebontanám arra, hogy ez konkrétan mit is jelenthet. Tehát, hogy a mi lelkeink, akik most ide születünk a Kárpát-medencébe, a nyilas csillagkép felől van a szülőhelye, vagy most jelenleg nyilas karmát élünk meg. Nyilas karmát élünk meg, így van. Megint konkrétan a halak szűztengelyben itt ezen a földön. Tehát jelenleg a halaknak a korszakában, hogy a Pap Gábor is szokta mondani. Tehát azért összetettebb, nem arról születünk. És milyen érdekes a Pap Gábornál a szakadék. Igen. Ugye milyen érdekes a vízöntő szakadék, milyen érdekes. Igen. Tűnik a vízöntő korszak következik, tehát már van, de még van halak. Igen. Mert a két világkép ilyen ferdén megy egymás alá be, tehát már van az egyik világkép, de még van a másik. Tehát hogy itt vagy, még van mind a kettő egyszerre. Tehát két csillagképhez lehet minket most még hozzárendelni, és az a nagyon érdekes, hogy a Holdban már ott van a víz a következő világkorszakhoz képzelve. Most ott van a Holdban. Ezt már a gravitációs távcsővel lemértük. Beleláttunk a Hold belsejébe vele. Nem az, hogy érzékeljük 20 millisekundumig, hanem meg tudom mondani, hogy ott víz van. A Holdban. Értitek, mi a nagy különbség? Nem kell hozzá fekete lyukaknak összeütközni egymással, mert ilyen dolgok nem szükségesek hozzá, hiszen minden, ami létezik, gravitációs hullámokat kelt. Minden. Ez a kis vacak, ezért
kultúrszerka is, erre is ilyen adattároló, de közben ez is kelt gravitációs hullámokat, hiszen léteznek benne az atomok. Minden atom kelt, minden egy hidrogén atom is, nem kell hozzá fekete lyuk. És ezek összeadódva fogják kiadni azt a nagy gravitációt, amit egy fekete lyuk csinál. Mert ott azért néha bizony sok millió csillagnyi tömeg van egy kupacban. Sok millió, nagyon-nagyon nagy tömeg.